Köszöntöm kedves nézőinket, a Telena magazint látják. Rendhagyó tanórákon vehettek részt a szombati munkanapon a Tolnai Szent István Katolikus Gimnázium diákjai, jogász, dietetikus, robotikával foglalkozó informatikus mérnök, sőt még a szigetvári Szulejmán feltárás vezető régisz professzor előadását is meghallgattatták a nap során. Rögtön szed zenei bemutatóval kezdődött a szombati tanítási nap a Tolnai Gimnáziumban. A hosszú hétvége miatt elrendelt oktatást rendhagyó tanórákkal tették élvezhetőbbé az iskola pedagógusai. Egyrészt így próbálták elérni, hogy a kötelező hétvégi oktatási nap ne legyen túl megterhelő a gyerekeknek, másrészt az is a célok között szerepelt, hogy a fiatalok kötetlen formában testközelből ismerkedhessenek meg a különböző tudományágak legfrissebb ismereteit naponta alkalmazó szakemberekkel. A mai napon úgynevezett rendhagyó órákat terveztünk, nem is akármilyeneket. Úgy gondoljuk, hogy a gyerekek kicsit mástól is hallják a tudománynak bizonyos megállapításait, vagy az őket körülvevő világnak néhány érdekességét, és ezzel talán egy kicsit tudjuk motiválni is a gyerekeket, illetve lehet, hogy még a pályaválasztást is elősegítheti. Próbáltunk olyan előadókat hívni, egyrészt akiket ismerünk, másrészt nem mindenkit ismertünk személyesen, vagy egészen pontosan csak a munkájukat. Így a Tolnai Öregdiák Egyesülettel együtt hívtuk meg dr. Papp Norbert professzor urat, aki egy kutatócsoporttal feltárta a Szulejmán türbéjét, síremlékét Szigetváron, és most majd arról fog még beszélni, hogy azóta mi történt, tehát azóta már Mohácson is kutatnak. Nekünk most az a feladatunk, hogy jövő év december 31-éig, tehát 2019. december 31-éig ezen a területen, tehát az állókkal, falakkal körülvett térségben befejezzük a kutatást, és 2019 végére a jelentést ezzel kapcsolatban elkészítsük, ezt nyilván a kormánynak átadjuk, és majd 2020 körül fog újra napirendre kerülni ez az ügy. Papp Norbert a szigetvári Szulejmán feltárást vezető geográfus történész számolt be az 5. éve tartó kutatásaik legfrissebb eredményéről elsőként. A tudósok hadából álló csoport az ő vezetésével találta meg a szigetvári Turbéki szőlőhegyen 324 év után az elveszett oszmán várost. Először a türbét 2015-ben, majd a dzsámit 2016-ban, és 2017 felfedezése volt a három szárnyból álló dervis kolostor. Amit most láttunk, ugye ez a dervisek által belakott, illetve a használt tér, ugye ez a szent kerület, illetve a katonaság állomásozott, ami azon kívül volt a polgári lakosság, azt még el sem kezdték. Tehát van egy valami elképzelésünk, hogy ezek a mahallék hogyan helyezkedtek el, és jövő tavasszal gondolom, hogy fogunk tudni sor keríteni arra, hogy pontosabban meghatározzuk ezeket a fontos létesítményeket. Az igazán érdekes, egy jelentős régészeti kutatás hátterét is feltáró előadás mellett a diákok az élelmiszerbiztonsággal is testközelből ismerkedhettek meg. A Nébih egyik szakemberét szintén az akadémia doktora, a professzor, tehát őt hívtuk meg, hogy beszéljen a Nébih tevékenységéről, és hát ennek kapcsán nagyon sok érdekes téma fölmerül, az élelmiszerbiztonságról, génmódosított élelmiszerekről, amely gyerekeket nagyon érdekelte. Ha több generáción keresztül kinevelünk egy új fajtát, az is genetikailag modifikált, mert egy új fajtának, növénynek vagy állatnak a genomja, a DNS-e, a szekvenciája nem felel meg az eredeti vad fajtának, vagyis tulajdonképpen az is genetikailag
modifikált. Szóval Magyarország ellenzi a genetikailag manipulált fajokat, vagy fajtákat, ami más. A Nyitott Bíróságok program keretében a járásbíróság egy bírónője beszél a gyerekeknek egyrészt magáról a pályáról, jogászi pályáról, illetve hát a napi tapasztalatairól, hiszen fiatalkorúak büntető ügyeivel találkozik nap mint nap. Valószínűleg interaktívvá alakul majd ez az előadás, ez a foglalkozás. Ezen kívül az iskola jellegéből adódóan egy különlegesnek mondható előadást is hallgathatnak a diákok. Egy tolnai hölgy többször végigjárta az El Camino zarándokutat, és erről fog szintén interaktív módon előadást tartani. A hetedikeseknek ez egy kicsit sok lenne még, ennyi tudomány, úgyhogy velük az Egyházmegye munkatársa, szintén tanár, kollega foglalkozik, méghozzá ilyen életstratégia program keretén belül szintén interaktív foglalkozásra kerül sor, ami biztosan érdeklődés, nagy érdeklődésre tart számot a diákok körében, nagyon szeretik ezeket a foglalkozásokat. Kolléganő, az általános iskolában tanít a kolléganő. Nagyon sok felé járt már a világban, sok felé utazott, és most éppen legutóbb Sri Lankán járt, és erről tart egy ilyen élménybeszámolót, egy rendhagyó földrajzóra keretében. Tehát elég nagy a kínálat, és tényleg a gyerekek választhattak, hogy mit szeretnének meghallgatni, melyik előadásba szeretnének bekapcsolódni, és remélem, hogy ezen a kicsit valóban rendhagyó lesz abban a szempontból is, hogy még jobban fölkelti a gyerekek érdeklődését a tudás iránt. A diákok természetesen a modernkor legelőre mutatóbb technikai fejlesztéseibe is betekintést nyerhettek. Egy picit az informatikával is foglalkozhatnak a gyerekek, a 3D-s nyomtatóval, illetve programozással, akit ez érdekel, hiszen erre órákon nem nagyon van lehetőség. Egy volt diákunkat hívtuk meg, aki az úgynevezett okos tányérról fog beszélni, előadást tartani, a táplálkozásról, egészséges táplálkozásról tart előadást a diákoknak. Hiszen szervezetünkben ez a zsírfajta nélkülözhetetlen, és talán nem is gondolnánk, de hazai halfélénk közül a busában megtalálható, mint akár mondjuk például egy nazatban, vagy egy tomhalban. Ez a busa, ez úgymond számunkra, legalábbis a köztudatban egyértelműen halnak számít, talán az íze miatt, mert ez mind az ételkészítésen múlik. Most néhány perc reklám következik, de maradjanak velünk, folytatjuk a Telena magazint. Jogosítványt szeretne? Kapcsoljon velünk turbofokozatra! Autós iskolánkban moped, motorkerékpár, személy és tehergépkocsi, valamint nehézpótkocsi kategóriában állunk rendelkezésre gyakorlott oktatókkal. Klimatizált tantermeinkben számítógépen zajlik a vizsgafelkészítés, de vállalunk távoktatást, e-learninget is az összes kategóriában. Részletfizetés lehetséges. 20 éves korig 25 ezer forintig állami támogatás is igénybe vehető. Kapcsoljon velünk turbófokozatra, Turboautós iskola, Tolna, Deák Ferenc utca 5.
Érezze magát otthon a világban. A Neckermann helyi partnere a Romcar Travel két helyen Tolnán a Penny Markettel szemben, Szekszárdon a főpostával szemben várja az utazni vágyókat. Hamarosan itt a következő hosszú hétvége. Irodánkban vannak még szabad helyek repülővel Egyiptomba, Tájföldre vagy akár a Kanári-szigetekre már 139.000 forint per fő ártól. Repülős városlátogatások, buszos körutazások, nagy választékkal várjuk az október 23-ai hosszú hétvégére. Ne feledjen, mi azért vagyunk, hogy ön otthon érezze magát a világban. Nézzen be hozzánk, vagy keresse fel Facebook oldalunkat, ahol kiemelt akciókkal várjuk. Autója elromlott, időszakos kötelező szervizre van szüksége, vagy csak ellenőriztetné járműve állapotát. Továbbra is várja ügyfeleit Tolna megye első hivatalos Boskár szervize, az Antal Service Kft. Autóját prémium minőségű Bosch alkatrészekkel javítjuk, amelyekhez akár egy év gyári garanciát kaphat. Bosch Assistance szolgáltatásunk keretében meghibásodott járművét ingyenesen beszállítatjuk szervizünkbe. Vállalunk továbbá műszaki vizsgáztatást és eredetvizsgát személygépkocsira, motorra, mezőgazdaság és lassú járműre, tehergépkocsira 3,5 tonnáig, utánfutóra és pótkocsira. Teljes körű számítógépes diagnosztizálás, gumijavítás, centírozás, benzines befecskendezők javítása, karosszéria munkák. Partnercégünkkel vállaljuk gépkocsi a fényezését. Gyors, precíz ügyintézéssel, helyszíni biztosításkötéssel, nagy szakértelemmel és több éves tapasztalattal vár mindenkit az Antal Service Kft. Tolnán, a Szedresi utcában, az Autómosó és a Tesco között. Telefon 540-703. Folytatjuk is a Telena magazin. Kuriózumnak számít a maga nemében az a kiállítás, ami a napokban nyílt meg a Tolnai Magházban. Egyszerre három, egymást korábban nem ismerő, csak úgy szűkebb vonzás körzetében festegető, még kezdő fiatal hölgy mutatkozott be a rendkívül igényes tolnai közönségnek. Három hölgy az első bálozó lányok izgalmával vegyült el a kiállítás megnyitására szép számmal gyülekező tömegben a Tolnai Magházban. A saját örömükre szolgáló otthoni festegetés után, köszönhetően mentoruknak, az ismert szekszárdi festő Biszák Lászlónak, kiléphettek a fiatal hölgyek a szélesebb nyilvánosság elé. Felfedezőjük, ábrázoló és megjelenítő képességük ecsetvonásaik alapján érdemesnek találta a három gráciát, a szekszárdi Tamaskó Komjáti Anettet, a székesfehérvári Sturz Tímeát, valamint a pécsi Wushing Ibolyát arra, hogy egy közös kiállításon mutathassák meg önmagukat együtt, ösztönözve őket a további alkotásokra, az első későbbi önálló kiállítás létrehozására. Nekem is nagyon jó volt, hogyha segítő kezekre találtam, akik legalább bíztattak, netán támogattak is az utamon, és úgy gondoltam, hogy most itt az ideje, hogy egy kicsit visszaadjak én is a sorsnak ezáltal, és a másik meg a munkáik hát mindenféleképpen megérintettek, közel állnak hozzám, és két-három évvel ezelőtt ismertem meg a hölgyeket, még egy kicsit tudtam segíteni őket szakmailag is. Tájképek porték nem csak úgy önmagukban, ahogy az első kiállítóktól megszokhattuk. Ott van az alkotókban munkáló érzésvilág is a képeken, állapította meg a megnyitó részvevő, Tolnai Bárka Szalon művészeti vezetője, Lönhárt Ferenc. Ez a három hölgy nem is ismerte egymást. Én külön-külön mindegyiket ismertem így a művészet kapcsán, alkotótáborokon keresztül, és egy évvel ezelőtt kitaláltam, hogy jó lenne nekik csinálni egy közös kiállítást, és ezt kerestem rá helyet, hál' Istennek itt Tolnán a Magházba ezt sikerült megoldani, és utána még csináltam egy alkotótábort, ahol a három hölgyet összetudtam ismerkedtetni egymással, ahol jó barátságok is szövődtek, és most hát itt lehet látni az eredményt. Szerintem a munkáik mindenféleképpen elérik azt a szintet, hogy falon legyenek, a közönség előtt legyenek, és akár önálló kiállítás is bármelyik munka alkalmas rá. A szekszárdi Tamaskó Komjáti Anett portréképeket fest, ami az egyik legnehezebb műfaj, főleg kezdőként. Ha valaki három évvel ezelőtt ezt mondja, hogy itt találkozunk, és ismert tolnai művészemberek is itt vannak, azt megmosolyogja, vagy melegebb éghajlatra küldi?
Lehet, hogy meleg. Nem, persze megmosolygom, mert nem gondoltam volna egyáltalán. Egy éve kezdtem el festeni igazából, úgyhogy nagyon örülök, hogy így elértem ezt. Nem volt a terveim között valamiért, de ez egy más dimenzió, beszippantott, úgyhogy én most már maradok ebben. Mely képeket ajánlja a nézőközönség figyelmébe, és mi volt az, ami mondjuk Biszák Lacit is megfogta, és ezek a képek itt vannak? Hú! Nehéz? Igen, nekem nincs még annyira sok képem, de igazából mi mások vagyunk nagyon, én csak az emberrel foglalkozom, az arcokkal. Biszák Lacinak tetszik ez, bár nem az ő vonala, tehát hogy ő inkább tájképes nyilván. Portré az nehéz kitűnni benne, de végül is elindul? Igen, azért, mert engem ez érdekel, tehát engem más nem is érdekel valamiért, tehát engem csak az ember, az emberi érzések, az, hogy mit sugároznak ki, tehát valahogy a képeimmel is ezt szeretném bemutatni, valami érzést átadni. Az emberek visszajelzései és pozitívak további motivációt adnak? Igen, mindenképpen, de igazából tényleg ez az első ilyen megmérettetés, tehát majd a kiállítás végén eldől. Anett gyűjti az inspirációkat a portrékhoz, miközben önmaga stílusát is keresi. Ha megfog egy hangulat, vagy egy érzés, amit tükröz az emberi arc, vagy valamit elárul magáról, egyszerűen valami megnyerő a képben, azt megpróbálom lefesteni. A székesfehérvári Sturz Tímea ajánlójában a következő fülszöveg is szerepelhetne. Az a tájképes festő, aki utcarészleteket is ábrázol, és az akvarell technikával dolgozó festőnél határozottan elmozdulás látszik a figurális keretek felé. Tájkép utcarészlet az, ami közel áll hozzám, de próbálok kicsit kitekintgetni azért a figurális képek felé is. Itt a kiállításon csak a tájképeim vannak, meg az utcarészlet, amit hoztam, meg amivel készültem. A technika, mozgata, eset használod, merre tovább? Hát akril festékkel készítem a képeimet faroslemezre, illetve vászonra, és marad, a technika az marad ez, mert ezt nagyon szeretem, és közel áll hozzám. Lékezz, ahogy én emlékezem, játsszuk azt, hogy félünk megint, játsszuk azt, hogy játsszunk megint, hogy az idő nincs hányod alatt. Az elhangzó Cseh Tamás dalok talán oldották az izgalom okozta feszültséget a legnyugtalanabbnak látszó első kiállítóban, a Pécsről érkező Wushing Ibolyában. Noha egy kisebb nyilvánosságú kiállítása már volt a hölgynek Budapesten. Nem tájképeket, nem portrékat, emberközpontú pillanatképeket visz vászonra. Van egy ilyen kártyás kép, amikor egy kártyavetőnő van lefestve, az a legnagyobb képem, és ez Madonnáról készült igazából. Nem biztos, hogy mindenki felismeri, talán ez fog tetszeni a legtöbbeknek, azt gondolom. Három grácia mondhatom itt a festészet holdudvarában. Megismerték egymást, így támogatják, és ezután alkotói egymás munkájáról mondanak véleményt? Igen, mi több táborban is voltunk már együtt, úgyhogy igen. Mit vár ettől? Milyen hétköznapok jönnek ezután? Esetleg egy újabb kiállítás? Hát, remélem, de azt várom, hogy jól fogjuk érezni magunkat. Tamaskó Komjáti Anett ennél már most többet remél. Akkor ez a nap valamilyen szempontból fordulópont lesz az úgymond eddigi szűk körben történő festészete során? Igen, azt hiszem, hogy az, és remélem, hogy ezt még nagyon sok kiállítás követi, legalábbis úgy tervezem. Mi az azonosság és mi a különbözőség már a munkáik alapján bennük? Hát az azonosság a fiatalságuk, a művészet iránti szeretet, de egyébként a munkájuk az teljesen más. Tehát mind a három alkotó teljesen más stílust, más technikát képvisel. A kiállítás végén egy igazi kuriózumnak számító mutatványban lehetett része a közönségnek. Biszák László leplezte le, majd bemutatta az úgynevezett általa is készített beszélő képet, majd a digitális és akusztikus technika alkalmazásában magas szinten jártas arab származású barátja révén meg is szólaltatta a képet, ami Biszák elmondása szerint a maga nemében világújdonságnak számít. Most én az interneten utána néztem, ehhez hasonló képet sem találtam sehol a neten. A barátom az még jobban felvilágosult ebbe, ő is utána nézett, ő se talált semmit. A lényeg az, hogy ha megérítjük,
menykőnek. Aki ezek után sem hisz a saját szemének, fülének, az a Tolnai Magházban tényleg utána járhat a témának. A tolnai maratoni kajakosok első számú utánpótlás versenyzőinek számít a serdülőkorú Nagy Raúl, következő riportunk vele készült. Látványosan megfejelte eddigi sikereit Nagy Raúl, a tolnai kajakkenu SL serdülő kitűnősége. A maratoni OB megnyerése után rövid távon 1000 méteren egyéniben második lett a vidékbajnokságon, párosban pedig egy másik klubbéli versenyzővel remekül együtt dolgozva győzelmet ünnepelhetett. De jött az elmúlt napokban a számára legrangosabb, mondhatni értékmérő, a jövője szempontjából fontos verseny, az Európai Olimpiai Reménységek viadala, ahol Lengyelországban, Poznánban jelentős hátrányból a második helyre tudta felküzdeni magát a tolnai kajakos, a 35 ország alkotta kiemelt európai serdülőviadalon. Nehezebben indult, mert reggel rosszul voltam előtte, és a közép, hát az előfutam volt, ott harmadikként jutottam tovább, és utána a középfutamba pedig nagyon rosszul mentem, vagyis hát én nem éreztem jónak, és... Veszélyben volt a döntő? Veszélyben. 200 méterrel a vége előtt még hatodik voltam körülbelül, és az 1-3 jutott tovább, de finisseltem egy nagyot, és akkor bejutottam harmadikként, és akkor kaptam egy 9-es pályát a döntőbe, és rosszul is éreztem magam a döntő előtt, hogy nem ment olyan jól a középfutam, de össze tudtam magam szedni. A fináléban a számára előnytelen pályán többek között a kanadaiakkal kellett megküzdenie. Ezredek döntöttek. Jól jöttem ki a rajtból, elsőnek talán 1-3-ba biztos, utána meg hát mentem tovább. Oldalra tekinteni, kinézni nem szabad. Végülis jól osztottad be az erődet, és hát hogyan alakult a véghajrá? Hát szerintem jól osztottam be. Talán, hogyha hát az utolsó, hogy nem szabad nézelődni, de én nézelődtem, és hogyha nem nézelődök, akkor lehet meg lehetett volna, hogyha még picit beleteszek, de hát így sikerült. Végülis dobogón végezte. Igen, második lettem, de nagyon szoros volt, és holt verseny lett. Úgy volt, hogy 5000-en belül volt verseny, és én csak 4000-et adtam a harmadiknak. A negyedik az nem volt hozzánk annyira közel, 2 másodpercen kívül volt szerintem. Ez az ezüst, no meg a maratonban szerzett országos bajnoki cím is jelzi, Nagy Raúl nemzetközi szinten is képes lehet, akár már jövőre, kiváló eredményekre. A 18 éves korára eldől, hogy melyik szakágat lehet választani, hol érhet el nagyobb sikereket. Jó lenne egy párosban rövid távon, maratonon meg egyesbe. A páros társaddal milyen a kapcsolat? Hányszor találkoztok az edzőtáborokon kívül? Hát mutasd be őt! Edzőtáborokon kívül nem olyan sokszor, de azért szoktunk találkozni, meg versenyen általában mindig együtt vagyunk. Akkor verseny előtt is, mikor futam előtt kell biztatni egymást, akkor is. Ő hogy látja ezt a páros jövőjét? Tehát mindenképpen veled, benned gondolkodik? Igen. Nincs a klubba konkurencia? Ezt már megbeszéltük, hogy igen, ki akarunk jutni valami nagyobb versenyre ketten. Az 52 igazolt versenyzővel bíró tolnai szakosztálynál további ígéretes versenyzőkből ezúttal sincs hiány, a nyári edzőtábor is meghozta ilyen szempontból a hasznát. Hát most legutóbb ugye Nagy Raúl az Olimpiai Reménységek versenyén kitűnően szerepelt, de mellette vannak kölyök válogatott kislányunk is, a kép most Dunavarsányban van edzőtáborban egy hétig. Jövőre azért vannak nekünk az Ezer Dávid, a Bali Márté serdülőként már a maraton válogatón negyedikek voltak az országos bajnokságon az IFIK között, tehát nekik mindenképpen egy Európa bajnokság kéne jutni. Hát egy nagy cél lenne a világbajnokságra a kijutás, mert főleg hát, hogy Kínában rendezik jövőre a világbajnokságot. Ez már önmagában is elég ahhoz, hogy minden szakágban, minden korosztályban, a világon első számú magyar kajakkenu sportban az eddigieknél is nagyobb harc legyen versenyszámonként a hazai válogatókon a két kijutási helyért. Már ennyi fért a Telena magazinba, köszönjük, hogy minket választottak, tegyenek így legközelebb is, viszontlátásra!